Nekem tervezőként meggyőződésem, hogy a dizájnnak most a 21. században az a legfőbb feladata, hogy azt a fajta technológiai boomot, amit így egyébként megélünk, azt át tudja transzportálni az emberek hétköznapjaiba. Szalkai Dániel vagyok, designer. Úgy indultam el ezen a pályán, hogy Miskolcon egy művészeti szakközépiskolában kezdtem el foglalkozni behatóban a művészettel és a dizájnnal, majd jelentkeztem a Iparművészeti Egyetemre, és egy 3+2 éves képzésben tulajdonképpen először ipari formatervezőként, majd pedig bútortervező művészként végeztem el a tanulmányaimat. Hofecker Andor vagyok, mechatronikai mérnök, januártól szabadúszó. Azért lettem szabadúszó, hogy társadalmilag elfogadottabb és hasznos projektekbe tudjak részt venni. A Perceptual Thinkers projekt az alapvetően mindenkinek szól, és tulajdonképpen az autizmusról leginkább kommunikálni szerettem volna. Viszont úgymond a specifikus oldalról, tehát ugye az autizmussal élők oldaláról viszont észrevehető volt az, hogy van egy ilyen óriási kereslet, vagy hiány az ő részükről, ilyen minőségű öltözékek, az ilyen minőségű tárgyak irányába. Ebből a Design for All jelenségből talán egy kicsit a specifikusabb irányba indultam el, én mint tervező, indult el a projekt, és hogy a leendő termékeink is talán inkább autizmussal élőknek szólnak. Ez egy családi hátterű elköteleződés, ugyanis a bátyám révén én is érintett vagyok a témában. Bence, ő egy jól funkcionáló autizmussal élő, lassan középkorú úr, és ez nyilván gyerekkoromtól fogva annyira nagy hatással volt rám, hogy egész életemben elkísér az a fajta empátia, amit az autizmussal élő emberek közössége iránt érzek. Ettől függetlenül ezek kedves, érdekes, bárki számára elérhető tárgyak. Az autizmusról, hogyha már valaki hallott, akkor nagyon sok tévképzet van, ami összefüggésbe tudnak hozni az autizmussal az emberek, ami talán kevésbé ismert tény, viszont nagyon sokat kutatott része az autizmusnak, az az, hogy az ő érzékelésük teljesen másképp működik. Vagy nagyon érzékenyek a külvilág ingereire, jelenségeire, vagy éppen sokkal tompában élik meg a hétköznapok valóságát, a különböző fény és hanghatásokat, amik őket érik. És a PT-nek a termékei azok mind-mind ebben a fajta ilyen úgynevezett érzékelési torzulásban vagy gondolkodásban. Tehát ez volt az összetartó koncepció, vagy az a gondolatiság, ami meghatároz szinte mindent, ami ebből a projektből származik. Ugyanis ezek a ruhadarabok alkalmasak arra, hogy stimulálják őket, vagy éppen, hogyha pont az a problémájuk, hogy túl sok inger éri őket, és mondjuk ezt nem tudják feldolgozni neurológiai szinten, akkor pont, hogy letompítják ezeket az ingereket. A Perceptual Thinkers termékeinek van egy új iránya, amely abszolút technológiai alapú. Mi alapvetően azt vizsgáltuk, hogy az a fajta ilyen auditív szenzitivitás, amely az autizmussal élőkre jellemző, ez mond-e valamit a többségi társadalomnak, hogy például, hogyha mondjuk van egy kabátfelület, vagy van egy táskafelület, amelyen vannak szenzoros gombok, vannak olyan felületek, amelyek reagálnak az érintésre, akkor azzal lehet-e egyfajta zeneiséget, olyan harmóniát létrehozni, amely mondjuk egy általános felhasználónak egy jópofa játék, de mondjuk egy autizmussal élőnek például akár egy zeneterápiás élményként tud működni. És ennek az eredeti elképzelésnek próbáltunk egy olyan egyébként gyártástechnológiailag kevésbé költséges, viszont nagyon hatékony formát keresni, egy olyan technológiai megoldást keresni, amely ez a fémszálas hímzés technológiát jelenti. Ez a vezető fémszál, ez fel van hímezve az anyagra. Ezt egy mikrokontrollerrel, kapacitív elven érzékeljük. Tehát egy emberi érintést érzékel ez a felület. Ezt a jelet továbbítjuk a zenelejátszó eszköznek. Azok a szenzoros érzékelőkkel ellátott öltözékek, amelyeket közösen fejlesztünk a PT csapattal, egy autizmussal élő számára egy rendkívül különleges élményt tudnak okozni a viselésük közben,
egyrészt a self-tudatuk is tud fejlődni, hiszen megtanulják azt, hogy megérintenek bizonyos jelértékű felületeket, és ezáltal ők tudják befolyásolni ezt a folyamatot. Főleg a súlyosabb vagy középsúlyos autizmussal élők esetében ezek nagyon komoly neurológiai fejetlenséget jelentenek, az, hogyha mondjuk nem feltétlenül vannak tisztában a testük határaival. A zeneiség önmagában egy nagyon különleges és nagyon játékos és nagyon érdekes élményt nyújtanak a számukra, hiszen az érintésre megszólal, a telefon érintésre megszólal, akár egy fülhallgatón keresztül az a harmónia, ami nekik akár egy ilyen nagyon kedvező fiziológiai állapotot tudnak okozni. Azzal a kis közösséggel, akikkel én együtt szoktam dolgozni, és általában szoktuk tesztelni ezeket a fejlesztéseket, az a közösség nagyon vidáman és játékosan reagál erre az egész dologra, és egyszerűen van egy ilyen feel good jelenség, ami ezzel a fajta funkcióval függ össze. Nekem tervezőként meggyőződésem, hogy a dizájnnak most a 21. században az a legfőbb feladata, hogy azt a fajta technológiai boomot, amit így egyébként megélünk, azt át tudja transzportálni az emberek hétköznapjaiba. A tervezőknek a legfőbb feladata az, hogy ezeket a technológiai elvont elméleteket, kísérleteket le tudja fordítani a hétköznapok nyelvére. Tehát, hogy olyan tárgyakat, olyan kontextus, olyan koncepciót adjanak mögé, amely egy élhetőbb és egy sokkal inkluzívabb környezetet fog teremteni, akár egy specifikus célcsoportnak, ez esetben az autistáknak, akár a hétköznap emberének. És én azt gondolom, hogy emiatt egyszerűen nélkülözhetetlen az egy mai tervezőnek, aki progresszívan áll hozzá a szakmájához, hogy más szakemberekkel együtt dolgozzon. És itt pedig a mérnöki szakma, illetve a digitális és a technológiai oldal az nagyon-nagyon előre haladt, és szerintem a designereknek utol kell élnie valahogy ezt a fajta előnyt, amivel a mérnökök mondjuk rendelkeznek. Danival a Fabla Budapestben találkoztunk, és az első találkozáskor sokat beszélgettünk arról, hogy a meglévő technológiát hogyan lehetne továbbfejleszteni. A termék megvalósításának az első lépése az, hogy minél több információt összeszedjünk és hasznosítsunk, ezért Danival szinte mindenhova együtt megyünk, tehát hogy van valamilyen hímzéshez kapcsolódó technológia, vagy szabászathoz, vagy egyéb, abból az információkat összeszedjük, és aztán különböző prototipizáló technológiákat használunk, tehát hogy 3D nyomtatás, nyomtatott áramkörtervezés, applikációfejlesztés. Kettőnk között ez a munkafolyamat, ez nagyon jól és simulékonyan működik, meg hát én végtelenül tisztelem Andornak ezt a fajta tudásanyagát, ezért nagyon is támaszkodom például a tervezésnek bizonyos fázisai során arra, hogy ő ezt hogy látja, mi a véleménye egy adott lépésről, de akár itt most az esztétikai kérdésekből is ugyanúgy nagyon kreatívan tud Andor hozzászólni az adott problémákhoz, és én ezt abszolút pozitívan élem meg, hogy igenis van átjárhatóság két egyébként eléggé távoli szakmai alapokkal rendelkező szakma között, mint a mérnök és a designer. A közös célunk az az, hogy ez egy sikeres és keresett termékké válhasson. Nagyon várom azt a lépést, hogy konkrétan az újonnan fejlesztett eszköz az autistákhoz eljusson, és onnan is visszajelzést kapjunk.